Na, visszajöttem. Gyerekek, itt megkelt a bodakon. Mindjárt mutatom. Megkelt. Most kiszedjünk elválasztom két feliratzik, lerakom benneteket. Ide kiöntöttem, az ilyen lett. Ezt most kétfele szedem. Elvágom kétfele. Megpróbálom egyformán, így. Kétfele van véve. Ezt most kétfele hajtom. Így. Mindjárt mutatom. Na, ebből lett 1 kg lisztből 2 ilyen, és amiben ebbe teszem bele, azt már kikentem, beletesszük, ebbe is hagyom egy kicsit kelni, így. Várom, hogy kell, ebbe is hagyom egy 10-20 percig. Még feljön, ebbe is kell, és utána mehet a sütőbe. Én vizezni szoktam, vízzel le fogom kenni, ropogós legyen. A káposztám kész már mindjárt. Na most állok neki, megcsináljunk a rántást. Csinálunk egy rántást. Mindjárt jövök. Csinálunk egy... Előveszünk egy sempenyőt. Lehúzom. Teszünk bele zsírt. Mutatom. Ez addig hagy pihenjen. Így le is kentünk. Na, beletettem a zsírt. Na, ebbe teszek lisztet. Hát én még egy kicsit teszünk bele, így. Tettem bele 2 fokanál, ilyen, hát 2 kanál zsírt, ezt vagy lisztet, zsír, hát zsírral tettem oda, ezt megpirítom, így, ez piruljon, addig elkezdek pakolászni, gyerekek, nekem is most nagyon sietnem kell, időpontra megyek 2-re. Barnára megpirítom. Így. Itt a káposztám, gyerekek, a rizse is megfőtt.
addig ide leteszlek benneteket egy kicsit még. Szépen játszol! Ezek a gyerekekkel nem lehet bírni. Szépen játszol! Ez megpirult, teszünk bele piros paprikát. Így lejjebb húzunk, ne odaégjen. Így. Ez megvan, most rámegy, ráöntsünk a káposztára. Így, addig leteszlek benneteket ide. Még megkavarom. Ebben kaparom ide, mert egyedül nehéz. Na. Mutatom. Benne a rántás. Most lejjebb veszem. Most lejjebb veszünk 3 asta is. Addig főzöd, még a zsír feljön a tetejére. Lassú tűzön. Így. Gyerekek, ezt már annyira kavargatni nem szoktam. Letörjem a húst benne. Ez szép lassan. Addig főződ, még a rántás el nem föl, a zsír fel nem jön a tetejére. Így, gyerekek. Én már csak ilyenkor így mozgatni szoktam. Most már várjunk, hogy a zsír feljöjjön a tetejére, a rántás jó kifőjön belőle, és akkor ennyi. Majd mutatni fogom. Így, gyerekek. Ezt lehet vártani, tunkolni, gyerekek, így. Szatok. Ilyennek kell lenni a tyúkos káposztának. Így. Sátok, jön fel most már a zsír. Lehet látni. Na, itt kell, most már, mindjárt megy a sütőbe. Így. Én nem szoktam, vízzel le szoktam kenni. Egy kis vízzel lekenjük. Kétszer-háromszor is le szoktam kenni. Akkor sül, folyamatban, akkor sül mindig. Vagy kétszer-háromszor így meglocsolom vízzel, és akkor piros ropogós lesz, héja is lesz neki. Így, gyerekek, így. Lekened. Én most így megcsapkodtam, az kész. Így. Ez nem sokan megy a sütőbe. Káposztán már így néz ki. Sátok? Már itt nem kell kavargatni, meg kell mozgatni, az kész.
Na. Jövök majd a végeredménnyel, gyerekek. Sziasztok!